A két Komárom egységes erődrendszere az UNESCO világörökség várományosi listájának jegyzékén is szerepel, a felfoghatatlanul nagy eszmei értékkel, történelmi jelentőséggel bíró erőd még számtalan hasznosíthatósági lehetőséget rejt magában. Egy közös, nyertes pályázatnak köszönhetően most új köntöst kap az Öregvár is. Maga a pályázat az Öregvár kazamatájának a kibővítéséről szól, tehát a látogatható részek kibővítéséről. Eddig is már fogadtunk látogatókat, de sajnos nem tudtuk megmutatni nekik az összes folyosót és összes helyiséget, mivel még sok-sok szemét maradt itt és hulladék maradt itt a szovjet hadsereg, és meg kell mondani a mi hadseregünk után is. A kazamaták már tiszták, a derékig érő hulladéknak ma már nincs nyoma. Ez mintegy 940 tonnát tett ki, azon kívül bontási munkálatokat végeztek, földet helyeztek át, ez körülbelül 240 tonna volt, amit át kellett helyezni, és az leglátványosabb talán a mögöttünk lévő lépcsőnek a helyreállítása, műemléki helyreállítása történt meg. Írtják a gyomfát is, hiszen a gyökérzet komoly gondokat okozhat a műemléképület falának állapotában. Számos érdekesség is helyet kap majd a falak között. Lesz például mobil nézőtér is színpaddal, mozgalmas és színes kulturális élet bontakozhat ki az Észak-Komáromi Öregvárban. A jövő évben kerül kialakításra a lépcsők alatti bejárattal indítva az úgynevezett vaklabirintus, ahol majd a látóknak szeretnénk bemutatni azt, hogy milyen nehézségekkel küzdenek a nem látó vagy gyengén látó társaink. A kivitelezési munkálatok 2014. szeptember végén érnek véget. Televízne vysielanie je súčasťou projektu pod názvom Informácie cez hranicu v prihraničnom regióne Post-Danubí, Crossing Borders by Information in the Post-Danubí Border Region, ktorý sa realizuje v rámci programu cezhraničnej spolupráce Maďarská republika, Slovenská republika. Az elkészült műsor az információval a határon át a Post-Danubí régióban Crossing Borders by Information in the Post-Danubí Border Region című projekt részeként a Magyarország-Szlovákia határon átnyúló együttműködési program támogatásában valósul meg.